művészet. Szeretettel köszöntöm a legalább alapfokú művészeti iskola és a Bihar-ugrai Hagyományőrző Egyesület tanít záró műsorán megjelent kedves vendégeket, szülőket, és egyúttal elnézést kérek, hogy nincsen fizetett konferenciánk, így aztán rám dolták ezt a szerepet, amit én nagy örömmel elvállaltam, hiszen amúgy is lesz dolgom még itt a műsor folyamán. És akkor a gyermekek már nagyon nagy izgalommal várják, hogy bemutassák eddig tanultakat a szülőknek, vendégeknek, úgyhogy sokáig nem is akarom őket váratni, és felkérném Máté Anna Mária alpolgármestert, hogy nyissa meg a rendezvényt. Thank you.
kisfiammal, mint Ervével egy óriás. Lóci, ne tol a pálda bútor! Lóci, hová, még mit csinálsz? Jössz le rögtön a gázra zsóról? Ide az ollót, nem, szabad! Rettenetes, már megint ledobtad az erkélyre a mozsarat. Hiába szittem, fenyegettem, nem is heverítettem. Légcsőnek használta a könyves polcodat egész délután, a kaptíz bűnöit megnyírta, s rávonzolta a kapát. Most nagyobb vagyok, mint te, mondta, s az asztal tetejére állt. Nem bírtam vele. Tönkre húzott. De azért tetszett a kicsi, s végül megrakni meg kellett, megöltem hozzá játszani. Legugoltam, s az óriásból negyed órára tört be. Mi lenne, gondoltam, ha mindig lent van rá, ahol a gyerek. És ahogy én legugorodtam, úgy kelt fel rögtön a világ. Tornyok jártak, keltek körülöttem. Minden láb volt, csupa láb. S megnőtt a magam, a messze, s csak a padló volt enyém. Mint nyomorult kis ragmozottam a szoba börtönfelekén. És ijesztő volt oda lentről, hogy olyan nagyok a nagyok, hogy minden tudnak és erősek, s én gyönge, kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázott, súlyborba svágyamát föl-föl, mint az első hajós, ki a szeget felézányokat. És elfutottam ide, hogy mégse szállok, nem jövök, feszengtem, mint kis észre sem vett bomba a nagy falak között. Tenni akartam, bosszút állni, megmutatni, hogy mit tudok, negyed óra, és már gyűlöltem mindenkit, aki államot. Gyűlöltem, ó, hogy meggyűlöltem. És akkor zsúsz, egy pillanat, Lóci lerántotta az abroszt, és már iszkott is tudó, hogy kitak. Felugrottam, te kölyök! Aztán, no, ne félj, mondtam csendesen. S magasra emeltem szegénykét, hogy nagy, hogy óriás legyen. Köszönjük szépen Csengének a szép verset és a kis sokkoznak a produkciót. Most pedig felkérem a népdalkört, hogy a hajdúságot tessék. A hajdúsági nyugdíjas csapat legyenek szívesek előadni. Lehullott a teorót,
Thank you.
székről a nagy együttes névre változtattuk a nevüket. A kis csoportnak is és a nagy csoportnak is szeretnék gratulálni, és nagyon köszönjük a Képdalkörnek is a közreműködését. Már megszoktuk, furcsa lenne, hogyha nélkülük menne le egy évzárót. Gratulálok nekik is, és a szólóknak is természetesen. Az idei évben valamivel könnyebb dolgunk volt, mint a megelőző kettőben. A Covid egy kicsit jobban hagyott bennünket dolgozni, és szerencsére a gyerekek sem folytak úgy, mint abban a két Covidos évben. Hát nem könnyű interneten keresztül táncolni, tanítani sem, mert táncolni sem. Úgyhogy szerencsére az idén már tudtunk dolgozni, többé-kevésbé normálisan, és mind a két csoport el tudott készülni erre az évzáróra. És hát a rendezvények is nagyjából most már visszakerültek, mert ez így is marad, hogy vissza is kerülnek a régi kerékvágásba. És hát mivel reméljük, hogy lesz, a próbáknak is azért teljesen nem szeretnénk véget vetni. Most egy pici szünetet azért csinálunk, és a rendszeres ügybekerekedik a szemek kollégonők. Szóval rendszeres próbáknak végezett, például mindjárt május 19-én a Zadányi Évzáron a nagyok fognak vendégszerepelni, hogy lássák ott is a kis csoport van a Zsadánban csak, és lássák már, hogy hova lehet eljutni, nem is olyan soká, hogyha kitartóak lesznek a Zsadániak is. És hát 21-én, mindjárt két napra rá, lesz még egy rendezvény, az pedig itt a Madárvártán, és ott mind a két csoport fog táncolni. Aztán június 25-én a nagy csoportot, nagy együttes, bocsánat, visszük Gyulára, reményeink szerint. Augusztus elején Bodos Bibarc Palmi látogatáskor is ők fognak táncolni, remélhetőleg. És augusztus 20-án, ugyanúgy ezt nem beszéltük a polgármester úrral, a polgármester asszonynal, de bizakodunk, hogy a 20-ai műsor, ahogy az eddig megszokott években, Covid előtt, most is megtartható lesz, és ott is táncolni fognak feltehetőleg a táncosaink. És akkor nekem túl sok dolgom már nincsen, csak annyi, hogy köszönetet szeretnék mondani a táncosoknak, először is. Nagyon szépen húztátok végig ezt az évet, még a nehézségek ellenére is. A szülőknek is köszönjük szépen a támogatását, és az önkormányzatnak. Úgy szintén köszönjük a sok segítséget, és egyébként mindenkinek, hiszen gyakorlatilag nagyon sokan szoktak segítkezni a táncosoknak itt az éves programok során. Köszönjük a segítségnek, a szülőknek, a családoknak, mindenkinek a közreműködését. Külön is szeretnénk megköszönni Makra Tibor polgármester úrnak és Máté Anna Mária alpolgármester asszonynak a egész évben való segítséget, és nagyon-nagyon jelképes kis ajándékkal szeretnénk kedveskedni. Köszönjük szépen, Turini Agárdi Margit, kollega lenne.
kurátornak is szeretném megköszönni. Mennyi legényt ugye már oda? Én is elég teli vagyok, de azért te még teli. És sajnálatos módon most már tényleg a műsor végén tartunk. És az utolsó műsor számunk következik. Én előtte mindenkinek nagyon szépen megköszönöm a részvételét és a sok tapsot, és akkor a finálé a közös kis csoport és nagy csoport együtt közös száma jön. Legyetek szívesek felvonulni a színpadra. Mindjárt. Hát ha nem, akkor nem. Ha nem, akkor nem.